minket együtt intéző. És ha átadunk, már mostanában sajnos ez ritkábban történik, egy templomot, akkor persze van funkcionális haszna, istentiszteleteket tartunk, de van abszolút szimbolikus, szellemi jelentősége is. A közösségnek az értékrendjéről szól. A közösségnek a legmagasabb rendű összetartozásáról szól. És amikor átadunk egy iskolai épületet, akkor természetesen elsősorban arra gondolunk, hogy milyen funkcionális jelentősége van ennek az épületnek, ide járnak a gyerekeink, és olyan környezetben tanulhatnak, amely már önmagában megjelenésével is lélekemelő. Hát meggyőződésem, hogy van jelentősége annak, hogy a gyerekek milyen iskolába járnak, hogy milyen környezet hat rájuk, hogy ez a környezet azt sugallja számukra, hogy itt rendben vannak a dolgok, hogy helyén vannak a dolgok, hogy alapvetően fontos az, hogy szép legyen, hogy rendezett legyen a környezetünk, hogy harmónia legyen közöttünk, vagy pedig sajnos ennek az ellenkezőjét látják. Ez önmagában is hatással van felnőttek és gyerekek számára is magatartásban, viselkedésben. De természetesen, ahogyan erről a polgármester úr is beszélt, egy iskolának van szimbolikus jelentősége, van szimbolikus értelme. Az iskola a jövőről szól. Arról szól, hogy egy közösség bízik a jövőben, arról szól, hogy egy közösség tesz annak érdekében, hogy valóban legyen jövője. És ezért nagyon fontos, és ezért mindig különösen emelkedett dolog, és a fennkölt érzés egy iskola átadásának a ünnepségén jelen lenni, mert ez azt jelenti, hogy az a közösség, amely lehetővé tette maga számára, hogy iskolát építsen, az bízik a jövőben, az tesz annak érdekében, hogy itt évtizedek múlva, és hát legyünk optimisták, évszázadok múlva is élnek majd emberek, és élnek majd magyarok. Sajnos az elmúlt évtizedekben többször van szó arról, hogy iskolák szűnnek meg. Hogy vannak települések Magyarországon, most már sajnos nagyon szép számmal, a szép számot idézőjelbe kell tennünk, ahol már egyáltalán nem működik iskola. És ez önmagában nem azért baj, és nem csak azért baj, mert a gyereknek fel kell ülni a buszra, és át kell menni a szomszédos településre, mert lehet, hogy ez nem akkora baj. Hanem az a baj, hogy ez azt jelenti, hogy már talán nincs is gyerek, aki felül a buszra. Mert hogy már nincs gyerek, már nincs iskoláskorú gyerek egy-egy településen. És sajnos egyre több ilyen településünk is lesz. Tehát amikor arról beszélünk, hogy jó érzés iskolát átadni, mert a jövőről szól, akkor sajnos nem lehetünk annyira patetikusak, és nem lehetünk annyira emelkedettek, hogy azért ne gondoljunk arra, hogy a magyar társadalom sajnos olyan állapotban van, hogy a jövőről kevesebb dolog szól. A jövő felé kevesebb dolog mutat, mint éppenséggel akár az elmúlás felé. És ez a legnagyobb kihívás mindannyiunk számára. Mindent meg kell tennünk mindenkinek a maga helyén, a maga lehetőségei szerint, és itt sajnos azt kell mondanom, hogy szülőként van a legtöbb lehetőségünk tenni, hogy a jövő az ne csak arról szóljon, hogy itt-ott nagyon szép iskolát tudunk a közösség számára átadni, hanem a jövő arról is szóljon, hogy lehetőleg valamennyi településen lehessen iskola, de legalábbis valamennyi településen legyen gyerek, aki felszáll az iskolabuszra, hogy átmenjen a szomszédos iskolába. Mert hogyha ez így lesz, akkor van jövő. És én azt hiszem, hogy mindannyian, akik itt vagyunk, mindannyian, akik ebben a társadalomban élünk, mindannyian, akik magyarnak vagyunk magunkat, azt szeretném, hogy legyen jövő. És természetesen, visszatérve mégiscsak Dunaföldvárra, és visszatérve az iskolához, önök tettek azért azzal, hogy létrehozták ezt az iskolát, azzal, hogy nekiveselkedtek ennek a munkának, tettek azért, hogy legyen ennek a közösségnek, legyen ennek a városnak, és legyen ennek a térségnek, mert hiszen a szomszédos településeken is lesznek ma hasonló ünnepségek, hogy legyen az az üzenet, hogy igen, gyerekek legyenek, gyerekeknek gyönyörű iskolája legyen, és ahogy polgármester úr beszélt róla, természetesen ebben az iskolában olyan színvonalú oktatás legyen, amely a gyerekeinket felkészítse arra, hogy ők
majd valamivel komfortosabb, mindannyiunk számára élhető társadalmat, körülményeket hozzunk létre. Én ehhez kívánom a város vezetőinek kitartó munkát, természetesen az iskola pedagógusainak ugyancsak jó egészséget, kitartást, további szakmai elhivatott munkát, és kívánom az egész közösségnek azt, hogy tegyen meg mindent annak érdekében, hogy ennek az iskolának, ennek a városnak, ennek a megyének és ennek az országnak legyen jövője. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Köszönöm elnök úr tiszteleteljes szavait, és felkérem Petrovics Józsefnét, a Dunaföldvár Völgygyarmatosan Mikrotérségi Oktatási Nevelési Intézmény főigazgatóját, neki beszédet megtartására. Kedves vendégeink, tisztelt ünneplők! Szeretettel köszöntöm én is Önöket a projektzáró iskolaavató ünnepségünkön. Városunk életében eljött egy olyan nap, amelyre büszkék lehetünk, és biztos vagyok benne, hogy sokáig emlékezni fogunk a mai ünnepénkre. Márai Sándor azt írta, ha az ünnep elérkezik életedbe, akkor ünnepelj egészen, hiszen az ünnep az élet hangja, különbözés, mély, varázsos rendhagyás. Ilyenkor felejts el mindent, és figyelj az ünnepre. Ez a mai nap számunkra tényleg igazi ünnep, hiszen iskolaavató nem sokszor adatik meg egy ember életében. Büszkék, elégedettek lehetünk, mert egy nagyon szép épületegyüttesben vagyunk, melynek egyik része megújult, korszerűsített, több száz éves ódonépület, a másik egy új rész, amely szervesen csatlakozik a régihez. Régen vártunk erre a napra, és nagyon bíztunk abban, hogy elérkezik. És íme, itt van a 21. század iskolája, korszerű, jól felszerelt, akadálymentesített, esztétikus. Nagyon sokan és nagyon sokat dolgoztak a megvalósulásáért, köszönjük. A mai napnak, a mai ünnepnek van még egy másik különlegessége is, ahogyan Puskás úr már hivatkozott rá és említette, mégpedig az, hogy mikrotérségünk másik két településén, Bölcskén és Madocsán is ma kerül átadásra egy-egy szép, új, akadálymentesített 21. századi iskolaépület. A három település ugyanis egy projektet valósított meg, a Dél-Dunántúli operatív program keretén belül integrált mikrotérségi oktatási központ és hálózat fejlesztése Dunaföldvár, Bölcske, Madocsa településeken megnevezésű projektet, melynek átfogó célja, hogy olyan intézménystruktúra jöjjön létre, amely úgy felel meg az oktatáspolitikai szándékoknak, hogy egy intézményen belül valamennyi alapszolgáltatás igénybevételét biztosítja. Az iskolaépületek felújítása, bővítése, berendezése az Európai Unió támogatásával, az Európai Regionális Fejlesztési Alap társfinanszírozásával valósult meg. A megvalósuló projekt közel 1 milliárd forint értékű, ennek 90%-a Európai Uniós forrás, 10%-a pedig önkormányzati önerő. Ez a projekt a három település szinte valamennyi polgárát érinti, hiszen a nevelés-oktatás minden családhoz szól, és életkori érintettség hiánya esetén is egyik fontos alapját képezi a település imázsának, a települési lokálpatriotizmus kialakulásának. Mikrotérségünkben régóta álmodtunk arról, hogy milyen jó lenne, ha a gyerekek a 21. századnak megfelelő iskolába járhatnának a sok széttagolt régi épületben. David Lloyd George politikus mondta, ne féljünk nagyot lépni, ha ez tűnik szükségesnek, 2 kisugrással nem jutunk át a szakadékot. Az életben sokszor nehéz döntések és nagyszabású cselekedetek visznek előre, nyitott szemmel és szívvel kell járni, kelni, figyelni a lehetőségekre, az esélyre és élni vele. Úgy gondolom, mindhárom település vezetése, képviselőtestülete észrevette a lehetőséget és élt is vele. A képviselőtestületek megszavazták az új iskolák építését eredményező pályázat elkészítését és beadását,
Létrehozták a közoktatási intézményt megtartó társulást, megalakították a nevelőtestületekkel közösen a Dunaföldvár mikrotérségi nevelési oktatási intézményt. A sikeres pályázat után megkezdődtek a feladatok, a tervezése, a közbeszerzési eljárások. A közbeszerzési eljárások keretében a testületek kiválasztották és megbízták a kivitelezőket a beruházás megvalósítására. Megkezdődött a munka. Az alapkőletétele óta, amely 2009. december 21-én volt, alig telt egy év. Nagy volt a feladat, és mi laikusok azt hittük, hogy nagyon rövid ez az idő, nem fognak határidőre elkészülni a létesítmények. A szélsőséges időjárás nem várt sok csapadék és próbára tette az építőket és a kivitelezési munkálatokat. S lám, közös akarattal, konstruktív együttműködéssel túlléptek a nehézségeket, és sikerült olyat alkotni, amire büszke lehet mindenki, aki valamilyen formában részt vett a megvalósulásban. Elkészültek az iskolák, melyben kiépült az informatikai eszközök fogadását biztosító gyengjáramú hálózat, berendeztük a tantermeket, a projekthez kapcsolódóan informatikai tantermi csomagokat, interaktív táblákat, számítógépeket nyertünk. A beruházáshoz kapcsolódott egy támogató humán erőforrás fejlesztés, a módszertani kultúra megújulását szolgáló projekt, melynek megvalósulását és fenntartását is szívesen vállalták mikrotérségű pedagógusai, hiszen tantestületünk mindig nyitott volt az új nevelési és oktatási módszerekre, bátran vállaltuk a kihívásokat, ha az a gyerekek érdekeit szolgálja. Az informatikai eszközpályázatok és a humán erőforrás fejlesztése pályázat közel 150 millió forint összegben támogatta a mikrotérségi nevelő-oktató munkákat. Aki iskolát épít, az bízik a jövőben, szokták mondani, és ez így is van. Az iskola a 21. században és a jövő döntő letéteményese. Változatlan a feladata, a kulcskompetenciák, az alapvető képességek, készségek kibontakoztatása, a tudományos megalapozottságú szakszervismeretek elsajátítatása, átadása az új nemzedéknek. Az iskolaépítés, a felújítás, folytatása a múltnak, üzenet a jövőnek. Jelenlegi időszakunkban éppen folyik a közoktatási törvény módosítása, ám az iskola alapvető feladata nem változik. Neveléssel, oktatással készíti fel a gyerekeket, a fiatalokat az életre. Felelősség óriási. A tanulók itt töltik a hosszú éveken át napjaik legértékesebb óráit. Korán sem mindegy, hogy milyen környezetben, milyen szakszerű irányítással, milyen technikai, infrastrukturális körülmények között. Úgy gondolom, hogy ezt nagyon sokan tudták és tudják, hiszen sok ember szívügye volt itt városunkban is az új iskola felépítése. Büszkék lehetünk a 21. század elvárásainak megfelelő iskolánkra, mely elkészült. Engedjenek meg egy személyes mondatot. Pedagógus pályámat én itt a Kossuth Lajos utcai régi iskolával kezdtem, és ezért külön öröm számomra, hogy ilyen szép lett. A Beszédes József Általános Iskola felső tagozatán tanító kollégáim is egy kicsit másképpen értékelik a beruházást, mint a többiek. Ők tudják velem együtt, hogy mit jelent az órák közötti szünetekben az épületek közötti versenyfutás az idővel. Hát ennek most vége lett. Itt az új iskola, a 24 berendezett tanteremmel, szaktantermekkel, iskolai könyvtárral, tornateremmel, egy ezeraragos korszerű konyhával, ebédlővel, és remélem rövidesen egy szép udvar is várja a tavaszi szünet után az iskolát birtokba vevő gyerekeket és pedagógusokat. Az iskolai berendezésekre a Dunaföldvári beruházásban nagyon kevés